Láma Podcast íróknak. Hello mindenki! Mai podcastunkban magukat az alkotókat faggatom. Mit gondolnak az írás módszereiről? Szó esik buktatókról, saját tapasztalatokról, és mindenképpen megkérdezem őket, szerintük mi az írás titka? Vendégeim Bódi Kata, File Papniki, Katona Rózsa Helga, Pammer Stella, Pok Brigitta, Szabó Vinc Dóri, Kun Gergő és Takács Zoltán. Köszöntöm vendégeinket! Sziasztok! Ki hogyan ír? Gergő? Hát mivel én elég nagy családban élek, van egy feleségem és 4 kisgyermekem, ezért nekem csak az esti órák alkalmasak az írásra, úgyhogy mikor elpihen a család, elalszik mindenki, akkor tudok gép elé írni és alkotni. Számomra nagyon fontos a zene, én mindig zenét hallgatok írás közben, meg vannak a tipikus úgynevezett írós zenéim, amire jobban jön az ihlet és jobban tudok alkotni. Ezeket szoktam közben hallgatni. Aztán, hogyha a téma esetleg megkívánja, más témájú alkotást próbálok összehozni, akkor a témához választok zenét, de mindenféleképpen szóljon alatta a zene. Kata? Ha a napszakot tekintjük, akkor valaki hajnalban ír, valaki napközben, valaki este. Én akkor, amikor tulajdonképpen időm van, és én a tempót szeretném gyorsítani, mert elég sok minden más is érdekel, és ez nekem egy ilyen belső megnyugvást adna, hogy más hobbim mellett ennek a hobbimnak is éljek. Tehát tulajdonképpen akkor írok, amikor ihletet érzek rá, de ez nem feltétlen a napszakhoz kapcsolódik. Stella? Nekem az igazi ihletek mosogatás, takarítás, vasalás közben jönnek, akkor gondolkodom és rakom össze azokat a gondolatokat, amelyekből esetleg kisülhet valami jó kis történet. Ezeket azonnal leírom a füzetkémbe, amire gyűjtögetem ezeket a gondolatokat, és amikor időm van, akkor szépen összegzem és kialakítom, hogy most ez egy fantasy lesz, vagy éppen milyen típusú írást fogok elkezdeni. Niki? Erre nagyon egyszerű a válaszom, gyorsan írok. Nekem is van 2 kisgyermekem, és mellettük, meg az egyéb feladataim mellett ez az egy opció van, hogy gyorsan kell írni. De egyébként is jellemző rám, hogy én egy füst alatt írok meg egy novellát mondjuk. Én nem szeretem azt, hogy így, nem tudom, szétszedni, több részletben megírni. Addig vissza sem olvasom, amit írtam, amíg nem érek a végére. Ha letettem a pontot a végén, akkor olvasom el először, hogy így mi a kész produktum. De ez abból a szempontból is fontos szerintem, hogy ha az embernek ott van a fejében például egy párbeszéd, azt a párbeszédet azzal a lendülettel, azzal az ihletettséggel érdemes leírni, ahogy éppen megszületik a fejemben. Hogyha elkezdem átírogatni, finomítgatni menet közben, akkor elvisz a lendület. Úgyhogy én ezt az elvet vallom, hogy gyorsan és egy füst alatt. Zoltán? Hát nekem elég változó. Néha hajnalban jön az ötlet, és akkor felkelek 1,5-2 órára, és hát általában olyankor végigírom én is, mint Niki, de nem javítom ki. Mások van mit bőven javítani rajta, mert ugye hajnalban egy kicsit nem úgy fog az ember. Viszont a hajnalírásaimban van egy ilyen mélyebb tartalom, mélyebb érzés. És van másik eset, amikor meg feladatra írok, vagy már előre eltervezett írásom van, akkor van olyan, hogy elég sokat agyalok rajta, akkor van olyan, hogy csak leülök a fotelben, nézem a falat, és kitalálom a csattanót, ha novelláról van szó, kitalálom a fő íveket, karaktereket, és csak utána állok neki, amikor már több alternatíva közül egy kicsit kiválasztottam, hogy engem melyik alternatíva izgat a legjobban. Hát ez nem biztos, hogy találkozik az olvasó véleményével, de ha igen, meg még a stílust is sikerül eltalálnom, akkor egy nagyon, nagyon jó érzés, hogy összecseng minden.
Szerintetek mi az írás titka? Brigi? Hát, hogy egyáltalán van-e titka, azt én nem tudom, de én azt gondolom, vagy azt vallom, hogy az írás egyfajta készség, amit megfelelő szorgalommal, alázattal és hajlandósággal, ha gyakorolunk, és nem csak így hébe-hóba írunk 2 sort, akkor az fejleszthető. Nyilván az olyan alapok nem ártanak hozzá, mint a helyes írás, a változatos szóhasználat, bár ezt kiküszöbölhető, tehát idővel is tanulható, hogy a szinonimák hogyan tudják egymást felváltani, de szerintem az a titok, hogy ha egyszer belevágsz, akkor nem szabad leállni, csak ha végleg le akarod tenni a tollat, vagy a laptopot, vagy bármit, és úgy vagy vele, hogy többé nem írsz, mert a folytonosság a lényeg. Néha tarthatsz pihenőt, hogy a gondolataid megnyugodjanak, lepihenjenek, vagy hogy éppen kiszakadj az adott világból, amiben írás közbe kerülsz, ez nyilvánvaló, ez egészséges, de ha folyamatosan az életedben akarod tartani az írást, akkor az a titok, hogy mindig írj rendszeresen, és tényleg szorgalom, alázat és hajlandóság arra, hogy erre szállj időt. És ez a legfontosabb szerintem. Helga? Én nagyon sokat tanultam autodidakta módon, ezért sokat olvastam, és ez indított el az íráshoz vezető úton. Gergő? Erről a kérdésről egy idézet jutott most eszembe, egy ismerős arcok idézet, hogy az író dolga, hogy meséljen, de igazat írni ne féljen. Szerintem az írás az egyrészt önkifejezésnek az egyik eszköze, a másik az önismeretnek egy eszköze. Volt például olyan egy novellám során, hogy hát a főhősöm elég sok traumán ment keresztül, és aztán a végén mindenkit bosszút állt, és magam lepődtem meg a legjobban, hogy belül újjongtam és örültem, hogy bosszút állt a főhősöm, és milyen jó, és egy kicsit megijedtem ettől, hogy ezek az érzések hogyan keletkeztek bennem. Tehát mindenképpen az önismeretnek is egy nagyon jó eszköze. Így a lelki oldaláról, ezt gondolom, gyakorlati oldalon, meg képzések, rengeteg olvasás, beszélgetések. A gyakorlati oldaláról pedig azt tudom elmondani, hogy képzésekre kell járni, kurzusokra rengeteget tudnak segíteni, illetve beszélgetni más írókkal, olvasni rengeteg könyvet. Nagyon jó pontot fogtál meg, Gergő. Érdekelne az, mit gondoltok arról, hogy az írói kurzusok miben segítenek? Brigi? Szerintem egy kurzus, hogyha egy olyan csapat verbuválódik össze, akik nagyjából hasonló beállítottságúak és személyiségűek, akkor ott az egy nagyon nagy erény, hogy elfogulatlan visszacsatolásokat tudunk kapni az írásainkról, illetve hát, hogyha vannak nem csak írók, hanem szakmabéli emberek, szerkesztők, lektorok, stb., akkor ők pedig szakmai tanácsokkal tudnak minket ellátni, hogy hogyan lehetünk egyre jobbak és jobbak. És így a közös munka során, amit a kurzuson csinálunk, vagy csinálnak, ott utána egyre eredményesebbek lehetünk az írásainkkal, és még több lehet a sikerélmény, ami még egyszer mondom, hogy elfogulatlan véleményeket jelent, ami szerintem az írás terén egy idő után nagyon fontos. Kata? Vannak tehetségek, de szerintem ez nagyon ritka, akiknek nem kell bizonyos támpont, de szerintem majdnem minden íróhoz, minden íráshoz kell valami támpont, illetve segítség. Nekem is nagyon-nagyon sokat segített, és a mai napig is segít. Nekem az egyik álmom volt, hogy olyan írás szülessen, amit nem csak magamnak, illetve a fióknak írok, hanem megmutassam nem csak a közvetlen környezetemnek, a barátaimnak, hanem számomra tényleg ismeretlen embereknek, és mindig is, amikor ezt megmutatom, akkor mindig mondom, hogy ne dicsérjék, mert abból nem tanulok, hanem igenis mondják meg, hogy mi az igazi véleményük róla. Illetve még azt jutott eszembe, hogy tulajdonképpen a magyar nyelv az annyira gyönyörű és annyira egyedi, hogy ezt fejleszteni, az anyanyelvünket használni, hát szerintem kötelességünk, nem kell, hanem tényleg kötelességünk, mert gyönyörű a magyar nyelv. Gergő, mi a véleményed erről? Én úgy gondolom, hogy egy kezdőírónak mindenféleképpen nagyon hasznosak a kurzusok látogatása, hiszen ott tudja meg, hogy egyáltalán hogyan induljon el.
És a későbbiek során is szerintem rengeteg haszna van annak, hogy új eszközöket, gyakorlatilag az eszközparkunkat gazdagítjuk az ilyen kurzusok során. Az írói világban van egy kult szó, az ihlet. De honnan is jön az ihlet? Kit mi motivál? Dóri? Engem elsősorban az motivál, hogy az érzelmek, amik kikívánkoznak belőlem, azok ki is jöjjenek és papírra vetüljenek. Emellett számomra nagyon fontos az, hogy az írásaimmal segítsek azoknak az embereknek, akik hozzám hasonló gondokkal küzdenek. Mindenképpen rám hat a környezetem, rám az ismerősök, a családom, és a személyes történetek, amiket megismerek, illetve az én saját mentális betegségem is. Különféle szerelmi csalódások, élethelyzetek, ezek mind-mind ugye ihletet adnak, amik aztán arra sarkalnak, hogy én is megírjam a saját történeteimet. Mondhatjuk azt, hogy terápiás írást folytatsz? Mindenképpen igen, számomra ez nagyon fontos. És elsődlegesen valóban azt mondanám, hogy terápiás írást folytatok. Brigi? Szerintem, aki fogékony így a jelekre és a világra, és nyitottan áll mindenhez, az bármiből tud ihletet szerezni, és az ihletszerzésből jön az, hogy akkor ezt ő meg szeretné írni, motivációt kap arra, hogy történetbe öntsön egy jelenetet egy bevásárlóközpontban esetleg, egy saját konfliktusba keveredés, és akár egy nagyon jó sztori lehet, vagy ha csak felszáll a villamosra, és ott történik bármi pozitív vagy negatív. Szerintem mindenből lehet a világon, vagy a világban, amiben élünk, ihletet szerezni. Hát a motiváció az meg nyilván az, hogy meg szeretném mutatni ezt az egészet, és hogyha utána kapok olyan visszacsatolást, vagy visszajelzést rá, akkor pedig még jobban arra motivál, hogy még jobban fókuszáljak a világra, és még több ilyen élethelyzetet elcsípjek, és abból formáljak valamit, szóval így egymásból következik a kettő szerintem. Helga? Nekem az utazásaim adtak igazán ihletet, és azokon megtörtént vicces, vagy szomorú, vagy kellemetlen események, és én úgy gondolom, hogy ezeket a legjobb papíron kiadni. Jelenleg a leggyakoribb alkotás a novella, de vannak merészek, akik már a regény gondolatával is játszanak. Te írsz valami mást esetleg? Kata? 8 éves voltam, amikor így leültem és gondolkodtam azon, hogy hát regényt írni biztos, hogy nagyon könnyű. Leírtam az első 2 mondatot, és megakadtam. És utána eltelt pár év, akkor jöttek a versek, az igazi tinikori, ugye mélyről jövő versek, ami tulajdonképpen az érzelmeknek a tömörített változata, és mondhatjuk azt, hogy mini novellák. Az érzelmeknek egy mini novellába tömörített része. Én nagyon szeretem mai napig is a verseket, nem feltétlen kell, hogy rímeljenek. Mindegyik másról szól, más hangulat, ugyanúgy, mint a novella. Niki? Katához hasonlóan nekem is így indult az írás. Én először verseket írtam ilyen iskolai pályázatokra, aztán kamaszkoromban jöttek a szerelmes versek, és később pedig szerkesztő újságíróként kezdtem el dolgozni, úgyhogy ott egy időre a szépirodalmat így szó szerint fiókba raktam. De aztán amikor karriert váltottam, akkor éreztem, hogy azért nekem ez így hiányzik az életemből. És az első ilyen visszalépésem, vagy újraírásom, az egy verses mese volt, amit a kislányomnak írtam. Nemes egyszerűséggel nem találtam olyan mesét, amiről azt éreztem volna, hogy neki való lenne, úgyhogy írtam egyet gyorsan, és nagy sikert aratott aztán. És aztán éreztem, hogy ezt így folytatni kellene, de eltelt jó pár év, és elkezdtem egy kurzuson novellákat írni. És akkor ott így éreztem, hogy ez így jó lesz. Nagy élvezettel írtam a novellákat, de most már azért érzem annak az igényét, hogy lehet, hogy egy regénnyel is szívesen megpróbálkoznék. Zoltán? Nekem eddig az egy gondolat, egy leülés és egy írás jött be, azaz a novella. Főleg, hogyha az ember így hangulatba kerül és egy fenékkel végigírja. Mostanában azért kacérkodok a regényírással, mert kezdtem érezni, hogy a novella nem elég. Tehát nem lehet a novellába kibontani bizonyos dolgokat. És hát a regény az egy kicsit bővebb teret enged. Kicsit olyan, mint az infúzió, cseppenként adagolja a dolgot.
míg a novella az egy inekció, ami úgy helyre teszi az ember, de nem igazán táplálja. Néha viszont van olyan, hogy rímek jönnek a fejembe, és hát akkor nyilván vers lesz belőle. Elég nehéz műfajnak tartom, viszont megvan az a szépsége, hogy a szavakon, illetve a mondatok értelmén túl még egy zeneiséget, hangulatot is képes átadni, ritmust. És ezért nagyon szeretem, de ez nem olyan, hogy leülök és írok egy verset, ehhez tényleg ihlet kell. Brigi? Hát én cselkedem egy-két dologgal még, de még nem mertem belevágni. Az egyik stílus, ami mindig nagyon tetszett, az a haiku. Állítólag könnyű csinálni, de én még nem próbáltam, de ami késik, az nem múlik. Illetve mivel megkaptam már azt a jelzőt, hogy én képíró vagyok, tehát képeket írok le, ezért én azt gondolom, hogy a forgatókönyvírás is egy olyan dolog lehet, ami nekem lehet, hogy feküdne, de még ebbe sem mertem belevágni, de még ki tudja, mit hoz a jövő. Gergő? Elsősorban novellákat írok, de hát ugye ki ne akarna regényt írni. Tehát van egy elkezdett regényem, és ami befejezésre vár, illetve hát azt már terápiás célra csak magamnak verseket, meg haikukat szoktam karcolgatni időnként. Stella? Nekem biztonságot a novella írása ad, elsősorban azt írok. Megpróbálkoztam gyerekversekkel és mesékkel, amelyeket nagyon szerettek az unokáim. Dóri? Nekem az abszolút nagy szerelmem az a regény, és én gyerekkoromban regényekkel is kezdtem, ilyen kis regényekkel, és az első megjelent művem is regény lett. Aztán az első kurzusom során kezdtem el novellákat írni, amit annyira megszerettem, hogy a következő megjelenő könyvem az meg novellás kötet lesz. Úgyhogy alapvetően én mind a kettőt szeretem. Versekkel nem próbálkoztam sosem, azt valahogy nem érzem a magaménak. Érdekelne, hogy megtervezitek előre, amit írtok, vagy jön a spontán alkotás? Niki? Az én esetemben az a jellemzőbb, hogy az első gondolathoz szoktam ragaszkodni. Egyszerűen befészkeli magát a fejembe, és azt kezdem el kibontani. Éppen ezért én ritkán tervezem meg előre, hogy mit fogok írni. Ha megvan az első lendület, a hangulat, az érzésvilág, akkor azzal megyek tovább, és ha már nagyon elkezdem tervezgetni, boncolgatni, akkor azt veszem észre, hogy egyszerűen elvész az eszenciája az írásomnak. Úgyhogy én annak a híve vagyok, hogy ezt így első lendületre kell. Helga? Ez attól függ, hogy mit írsz. Útikönyvet például előre el kell tervezni a felépítését, tartalmát, a spontánírás pedig nálam egyfajta érzelmi kitörés. Brigi? Hát ez az adott szituációtól függ. Ha kettelésből írok valamit, amiben nagy terveim vannak, akkor azért aznak elég alaposan nekiülök és jegyzeteket készítek karakterekről, a megalkotandó világról, a kronológiáról, tehát mindenről, ami fontos lehet egy nagyobb lélegzetvételű írás során. Viszont, hogyha kapok egy feladatot, egy témát, akkor igazából annak így elolvasom párszor, mi a feladat, mi a téma, és utána így valami jön. Tehát egy gondolat, egy jelenet, egy párbeszédfoszlány, és utána meg aköré építem fel az egész írás, tehát annak nem szoktam ilyen külön jegyzeteket csinálni, hogy most egy novellában van két szereplőm, akkor most milyen színű egyiknek a szeme, másiknak milyen színű a haja, mert nem releváns néha, meg annak nem is kell ilyen nagy előkészítés, hanem az ilyen rövidebb novellákat inkább spontán írom, és az ilyen, mint egy regényt, annak pedig azért nyilván készítek jegyzeteket, pontosan utána nézek mindennek, amit szeretnék benne megjeleníteni, és reálisan szeretném csinálni. Úgyhogy igazából ez szituációtól függ, de én leginkább azt hiszem, hogy ösztöníró vagyok. Érdekelne nálatok, honnan jönnek a karakterek? Ismerősök által? Filmekből? Vagy épp a fantáziátok szüli meg? Dóri? Én sokszor veszek különféle karakterjegyeket a környezetemből, az ismerőseimtől, a családtagoktól, viszont nagyon sokszor előfordul az is, hogy akár megfog egy karakter, vagy egy pillanat, egy hangulat filmben, könyvben, ami aztán az én fejemben tovább formálódik egy új újdonság felé, amit aztán később majd felhasználok egy-egy írásom során. De vannak egyébként kitalált karaktereim is,
bár azt gondolom, hogy alapvetően azt nem tudom mondani, hogy teljesen kitalált, mert ugye mindenképpen hat rám a környezetem, ami valamilyen módon megjelenik abban a fiktív karakterben, de alapvetően mondjuk azt, hogy az egy fiktív karakter. Stella? Az én karaktereim általában az való életből merítem. A füzetkémben leírt történetek, eseményeknek az elemzéséből veszem, és próbálom megalkotni az írásaimnak a szereplőit. Zoltán? Szerintem az emberek fantáziája csak azokból az impulzusokból tudnak táplálkozni, amik napközben érik. A kérdés az, hogy mennyire tudja ezeket összegyúrni, vagy inkább mennyire figyeli meg az alkotó elemeket, hogyan tudja ezeket leválasztani, letisztítani, leszűrni, és hogyha már van egy ilyen készlete az embernek ilyen alapkarakterekből, azokból akkor igazán különleges karakterkoktélokat lehet keverni, ami úgy felkelti az olvasó figyelmét. Több író azt vallja, hogy ő igenis egyedül ír, egyedül alkot, szereti a csendet, és neki nem kell segítség. Ti mit gondoltok? Az írás valóban magányos művészet? Helga? Én azt mondanám, hogy mindenképpen egyedül kezdek el írni, és szerintem egyetértetnek velem a kollégák is, de mivel mindenhez, az életben mindenhez kell segítség, szerintem az íráshoz is. Azt is át kell nézni szakértői szemmel, és hát igen, lehet, hogy az én szülöttem, az én gyermekem, de azért szakmailag át kell, hogy más is nézze. Zoltán? Amikor én írok, akkor azért bezárkózom a saját kis világomba, ahova senkit nem nagyon engedek be addig, amíg úgy nem érzem, hogy azt most közzéteszem. Viszont leginkább szűk körbe szeretem közzétenni, hogy azok a képek, azok a víziók, amik bennem megvannak, azoknak csak ugye egy része kerül a papírra, hogy az egy rész, az vajon az olvasóba visszaadja azt a képet, azt az érzést, amit én szerettem volna elérni. És ehhez nagyon-nagyon kell a kontroll. Hát én például nagyon nehezen tudok kiszakadni abból a gondolatvilágból, amikor visszaolvasom a művemet, amiben benne vagyok, ami ugye sokkal több, mint ami le van írva, és ezért én értem, hogy mit írtam le. Viszont ez nem mindig jön vissza egy olvasónál. Hát ezért szerintem kell a visszacsatolás. Annélkül nem lehet olyan művet alkotni, hogy az ember ne hallgasson meg mást, hogy érzi az írást, és ne javítsam ki azokat a problémákat, amik óhatatlanul felmerülnek. Nem lehet olyan művet alkotni, ami mindenki számára érthető. Stella? Amikor kirajzolódik a cselekmény, és megfogalmazódik bennem, hogy miről is fog szólni az írás, akkor természetesen ezt egymagam önállóan döntöm el, és alakítom ki, felrajzolom a fő cselekményirányt, kialakulnak a karakterek, tehát mindenképpen egyedül indulok el. Attól függően, hogy ez egy kitalált történelem, vagy történet ebben az esetben, azt nyilvánvalóan egyedül is fejezem be, hiszen ez egy mese, ehhez nagyon túl sok segítség talán nem kell. Viszont abban a pillanatban, hogyha ez az írás, legyen az kisregény, novella, bármilyen műfaj, valamiféle történelmi alapot, valós történetet tartalmaz, abban a pillanatban szükségem van a segítségre, szakértők segítségére, akik megerősítenek abban, hogy amiket kitaláltam, vagy az összefüggéseket fölállítottam, az valóban úgy van-e, hihető és működőképes lesz a könyv, hiszen ha egy elferdült írás kerül a könyvbe, az nagyon romboló tud lenni minden szempontból. Niki? Én azt hiszem, hogy onnan közelíteném meg ezt a kérdést, hogy az olvasás egy magányos műfaj. Az ember egyedül olvas. És innentől fogva, ami a papírra le van írva, az olvasó abból fog tudni bármilyen információhoz, érzéshez, gondolathoz, háttérhez hozzájutni. Tehát nekem íróként azon túlmenően, hogy megpróbálom azt a világot megteremteni, ami a fejemben van,
muszáj, hogy mindezt úgy tegyem, hogy az olvasónak ebből minél több részlet átjöjjön, de ne untassam, ne gyártsak felesleges oldalakat, ami már nem tesz hozzá pluszba. Ezt nem biztos, hogy én íróként egyedül képes vagyok reálisan megszűrni, hiszen az, amit én írok, azt lehet, hogy teljes egésznek érzem. De jön egy szerkesztő, jön egy külső szem, egy szakértő, aki viszont azt fogja mondani, hogy oké, megírtad a remek ötletedet, és csináltál belőle valami klassz dolgot, de a felépítése az lehet, hogy kicsit döcögős, érdemes rajta változtatni, vagy a logikai felépítésen módosítani, és mondjuk szakmailag is pontosításra szorul. Ezek mind hozzá fognak tenni ahhoz az élményhez, ha ezek mind javításra kerülnek, hogy az olvasó, aki majd ott ül és olvassa, ő azt a teljes élményt kapja meg, ami ott van az én fejemben, és ehhez viszont igenis kell a segítség, akár többféle segítség is, akik segítenek ráncba szedni azt az írást, hogy az tényleg azt az élményt nyújtsa, ami az én fejemben már megszületett egyszer. Kata? Az írás maga az szerintem egyéni, egy személyes dolog, hiszen bennünk belülről jönnek a dolgok, viszont a segítség mindenképpen kell, szerintem, mert akár egy kezdőmondat, akár egy karakter, vagy egyéb támpont segítséget nyújthat, hogy ne jöjjön elő a fehér lap-szindróma, ugye? És a segítség az tulajdonképpen a szakmai segítség legyen, mert hiába a barátok jót akarnak, de mindenképpen kell, hogy az igazi szerkesztő legyen, aki tényleg ért hozzá, és nem csak okoskodik. És magam is elcsodálkozom azon, hogy amikor egy-egy írásomat elolvasom hónapok után, akkor így elcsodálkozom, hogy hoppá, ezt valóban én írtam, és el sem hinném, ha nem lenne ott a képemen a bizonyíték, hogy igen, ezt valóban én írtam. Mit csináltok, ha beüt a fehér lap-szindróma? Niki? Hát szerencsére ez elég ritkán fordul elő nálam, de ilyenkor általában egy dologra koncentrálok, méghozzá, hogy legyen egy ütős kezdőmondat. Tehát, hogy legyen egy olyan mondat, amit már ha leírok, akkor valahonnan el tudom indítani az írást. Úgyhogy általában erre a jó kezdőmondatra szoktam koncentrálni. És például nem olyan régen volt egy olyan kurzus feladat, hogy kellett írni egy régi házról, és a régi házhoz kapcsolódó élményekről, érzésekről. És emlékszem, hogy így hosszan ültem a gép előtt, és vártam ezt az érzést, hogy megérkezzen, és utána rájöttem, hogy oké, egy jó kezdőmondat. És akkor leírtam azt a mondatot, hogy perceg az ajtófélfában egy szú. És akkor éreztem, hogy na jó, akkor innentől el tudom indítani az írást. Úgyhogy nálam abszolút a jó kezdőmondat az, ami segíti ezt feloldani. Dóri? Hát szerencsére velem is elég ritkán esik meg az ilyen, de hogyha előfordul, akkor nekem az egyik legnagyobb segítségem a zene. Általában romantikus zenéket hallgatok, és az percek alatt megindítja a fantáziámat. Emellett nekem nagy segítség a futás is, a sport, mert kikapcsol, és közben aztán meg jönnek a gondolataim, vagy akár inspirálódok ugye a környezetemből. Nagyon szeretek filmet is nézni ilyenkor, akár romantikusat, akár drámát, ami ugye kicsit mélyebb mondani valóval rendelkezik, mert én is ezeket a történeteket szeretem írni, és nagyon szeretek olvasni még ilyenkor, szintén vagy romantikus történeteket, vagy pedig ilyen írás serkentő könyveket, mint például ugye Stephen Kingtől az Írásról című könyv, vagy Robert McKee-től akár a Story, és még van azért jó pár így a tarsolyunkban, szerencsére. És még ajánlanám Colum McCann-tól a Levelek egy ifjú íróhoz című könyvét is. Vendégeim közös pontja, hogy mindannyian egy írói kurzusra járnak, emellett épp egy írói alkotótáborban vannak. Mit ad nektek ez a pár nap? Ajánlanátok-e az ilyen írói táborokat? Helga? Mindenképpen. Ez nagy löketet ad. Dóri? Teljes mértékben ajánlanám. Én úgy gondolom, hogy akár a tábor, akár az írókurzus egy nagyon jó lehetőség. Egyrészt arra, hogy az írók összejöjjenek. Ugye
mint ahogy itt hallottuk is, azért ez egy elég magányos tevékenység, és ilyenkor jó érzés egy picit megosztani egymással a gondolatainkat, hallani a mások történeteit, inspirálódni általuk, visszajelzéseket kapni, és tényleg nem mellesleg egy marha jó társaság jön ilyenkor össze, akikkel jókat nevetünk, eszünk, hiszünk, és fejlődünk. Stella? Mindenképpen hasznosnak találom. Egyrészt erősödnek a szakmai és baráti szálak. Nagyon sok jó ízű beszélgetéseket tudunk folytatni, könyvekről, módszerekről, sikerekről, jövőképet tudunk kirajzolni. Azon túlmenően, hogy nagyon sokfélék a feladatok, amik koncentráltan lehetőséget adnak egyfajta látásmódjavításra. És hát azt gondolom, hogy aki írásra adja a fejét, annak szüksége van arra, hogy ezeket a módszereket napról napra csiszolja, erősítse, és ezre itt mind lehetősége nyílik egy ilyen tábor vagy kurzus alkalmával. Niki? Szerintem alapvetően egy hatalmas inspirációs forrás egy ilyen tábor. Kiindulva abból, hogy az itt lévő embereknek a tudása, az ismeret tárháza, a történetek, amiket megosztunk egymással, az információk, amiket megtudunk, elmesélünk egymásnak, ezek olyan szintű muníciót tudnak jelenteni a későbbi írásainkban, ami egy hatalmas kincs. Ilyen típusú inspirációs forráshoz viszonylag kevés helyen lehet hozzájutni. Másrészt azt gondolom, hogy és ez igaz az írókurzusokra is, de kiemelten egy ilyen táborra, hogy sokkal több lehetőség van arra, hogy ne az elmélet legyen hangsúlyos, hanem a gyakorlat, és minél több gyakorlat. A legtöbb író vagy írópalánta szerintem kifejezetten arra vágyik, hogy írjon. És ahhoz, hogy ezt meg tudjuk tenni, ahhoz alapvetően szükséges az, hogy inspiráló közegben legyünk, olyan gyakorlati feladatokat kapjunk, ami ezt aktívan fejleszti, tehát látványosan tud az írói készségünk, képességünk fejlődni, és amikor például okáért olyan feladatot kaptunk, például ma hajnalban, hogy 4:30-kor kellett felkelnünk, kaptunk egy borítékot és egy cetlit, és le kellett ülni, síri csendben írni, az egy teljesen más tudati állapot. Vannak, akik nyilván hajnalban aktívak, és akkor tudnak alkotni, vannak, akiknek ez teljesen újszerű és szokatlan élmény, de egy biztos, hogy olyan új készséget fejleszt egy nem szokványos írásgyakorlat, amit más körülmények között lehet, hogy soha nem próbálna ki valaki. Kata? Mindenkinek szüksége van az, hogy a mindennapokból kizökkenjen, akár író, akár bármilyen más műfajban alkot. Számomra az egyik legpozitívumabb dolog, hogy eljöttem, nyilván ismerem az embereket, tehát tudom, hogy kikhez jöttem javarészt, és még többet tudok meg róluk, illetve nekem az, hogy elhozhattam a páromat, pedig nem egy ilyen tini szerelem, hanem már 20 éve a kapcsolatunk. Nekem ez is fontos, hogy őnek is van programja, itt van a másiknak a párja, élettársa, és ők is tudnak programot, de amikor oda szeretnék bújni hozzá, akkor megtehetem. És én azért is jöttem erre a írótáborba, hogy minél többet fejlődjek, írjak, és ne csak az írásról szóljon, hanem egyéb mélyebb beszélgetéseket, ötleteket, inspirációkat a másikra, csak így, ha alkalmanként úgymond a Facebookon tudok ránézni, vagy bármilyen forrásnál, hogy most tudjak vele beszélgetni. A rohanó világban ezt nem tehetem meg. Gergő? Én csak azt tudom elmondani, hogy ez a tábor második napja, és már most annyi információt és segítséget kaptam itt a jelenlévő írótársaktól, akár itt az előbb említett fehérlap szindrómával kapcsolatban, ami nekem rengeteget segített már most. Nem beszélve arról, hogy itt vagyunk egy páron, akiknek egy közös nagy szenvedélye, nagy ügye van, az pedig az írás. És gyakorlatilag ez hidat terem közöttünk, és beszélgetni tudunk reggeltől estig. Zoltán? Hát mivel ez a kérdés nem lett előre megbeszélve, ezért kínosan őszinte véleményt fogsz kapni tőlem, mint a többiektől is. Szerintem ez a tábor azzal, hogy 11 néhányan itt összegyűlünk, egy zseniális dolog, azzal, hogy nem csak egy kurzus idejére,
hanem úgy reggeltől estig az embernek az egész napját betölti, és az, hogy feladatokat kapunk, az egy dolog. De az, hogy a másikkal való beszélgetésből mennyit mindent tanulunk, szerintem az egy kimondottan nagyon nagy plusz. És őszintén én örülök neki, hogy ez a tábor abszolút gyakorlatcentrikus. Tehát nem ilyen unalmas előadásokat hallgatunk, amiből semmi nem marad meg szinte, hanem ezt gyakoroljuk. Tehát előadás helyett megkapjuk a feladatot, és ez szerintem egy brilliáns dolog, úgyhogy én nagyon élvezem. Helga? Mindenképpen ajánlanám, és mindenkinek, nem csak íróknak, a hétköznapi embereknek is, mert ugye mi is azok vagyunk. Igen, ez egy óriási löketet ad. A legfontosabb, hogy kiragad a hétköznapok taposómalmából, mert ugye azért lássuk be, hogy mindegyikünknek van másik munkája, ami ugye nem a hobbink, hanem abból élünk. És hát az gépiesen megy. És ez alatt a pár nap alatt főleg új ötletek, ragyogó ötletek születnek. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!